Tisztelettel köszöntöm a nézőket, tartsanak velünk, nézzék meg az új masinánkat, amit ajánlunk önöknek. Egy FHF-et fogunk megnézni, egy szerintem egy rendkívül ritka darab. Főképpen azért ritka darab, mert rendkívül szép állapotú kocsi. 85.600 km futású autó, igazolt, garantált kilométer futású autó, itthoni Magyarországban, Magyarországról, és végig egy családi tulajdonban volt az autó. Ennek megfelelően a szerviz könyve is ugye magyar nyelvű, itthoni, ugye, és 2001. februári a jármű, Maxabóban vásárolták, Feri és Peti és Koncert a kollégával már egyszer átnéztük, de most önökkel nem, vagy veletek. Itt van mellettem a, ugye, a fellapozott oldal, amin látszódik, hogy ebbe a Maxabóba hordták ugye rendszeresen ezt a járművet. Méghozzá az utolsó alkalommal, 2,5 évvel ezelőtt, azt mondja, vezérlés csere is volt, méghozzá 56.000 kilométeres korában. Tehát végig Maxabós, megvan mindene, gépkönyve leírásai, és még a kódkártyája is megvan a járműnek. Gyönyörű ülései vannak, mondhatom nyugodtan, hogy nagyon-nagyon szép kocsi, kiváló, szuper darab. Nagyon sokáig fog működni még az autó, biztos, hogy benne a jó gazdája lesz továbbiakban is. 1.6-os benzines motor van benne, ami 75 lóerős. Jó másfél év műszakia van neki, 23 és februárig tartó műszakia van az autónak. Tehát azzal sem kell most foglalkoznunk. A rádió ez a K400-as rádió, van egy külső hőmérsékletmérő benne, és korának megfelelően már sok jó extrát bele is tettek, ilyen biztonsági extrát. Tehát van benne egyszer jobbról légzsák, van benne balról is légzsák, tehát kettő légzsák van benne. Aztán szervó kormányos, ami ezek az F-asztrákban még egész újdonság volt szintén ebbe az időszakban, és van benne ABS is. Rögtön le is ugye állítottam az autót, és hogyha elforgatjuk még egyszer a kulcsot, akkor látjuk ott jobb oldalon, hogy ott van az ABS, és kialudt ugye már a légzsáklámpa is, és hogyha beindítjuk az autót, akkor látjuk, hogy az is kialudt, mert töltés, olajnyomás is elud, már csak a kézifékünk ugye volt behúzva, de most egyre visszahúzzuk, hogy ne menjen el. Az ablakok kézzel tekerednek, leföl le tudjuk húzgálni az ablakot, ugye elől-hátul, a tükröket szintén kézzel tudjuk mozgatni, leföl és oldalt. Kinyitjuk az elejét, belenézünk a motortérbe. Először így kívülről egy befelét nézzünk meg, ilyen szép az ülése ugye az autónknak, tehát nincs külve egyáltalán, nincs elhasználva, nincs elkopva a váltó, és gyönyörű szép a kormánya is, még mindig. Ugye most már egy 20 éves autót nézegetünk. Nem rozsdás, tehát nincsenek rajta rozsdák, abszolút garázsban tartott kocsi, tökéletes karosszériája van az autónak. Gyönyörű szép ezüst metál színű. Nincsenek rajta parkolás sérülések, amúgy különben nincsen rajta sehol sérülés, tehát egy teljesen szép és jó állapotú kocsi. A szélvédője is tökéletes, és a rendszám bele van gravírozva az autónak a szélvédőjébe. Így néz ki a motorterünk, ami nyugodtan egy Opel szalomba be lehetne állítani, díszletként a terméket kinyitott motorházatővel, és nyugodtan élvezhetni a sok-sok ember még azt, hogy nem egy lefedelezett műanyag fedeles motort nézegetünk, hanem valójában azt a motort látjuk, ami ugye ezt a műanyag fedélre eltakar, és így én szerintem azért ez egy szebb, és tehát az ember sokkal több mindent lát, nem csak egy ilyen műanyag fedelet. Meg tudjuk hallgatni a motort egy nagyobb fordulatszámon is, mert kicsit húzunk neki egy kis gázt. Nagyon szépen jár a mocia, és bekapcsolt a ventilátor is, hiszen itt állunk, és ugye 35 fok van, tehát egyszer csak elindul ő is, mert hogy van neki dolga. Az aksi az varta, a szervóolaj tartályban megfelelő folyadékszint, a kiegyenlítő tartály és a fékolaj tartályban is mindenhol megfelelő szinteket látunk. Így néz ki egy 20 éves autónak a torony része. Így pedig a motorháztető belseje. Végignézzük ezt a jobb oldalát is. Nagyon szép kis tisztán.
dolgozik, és nincsen benne semmiféle korom abban a kipufogóban. Így néz ki a hátsó részünk, látszik, hogy nem ipari céllal használta az, aki használta, megfelelő guminyomással rendelkező, egy egész méretű pótkerék benne, és itt van hozzá az emelő kerékpúcs és egy csavar húzziga. Az ülések dönthetőek. És akkor nézzük meg itt ezt az ülés sort. Tökéletes, újszerű állapotú, ezt biztos, hogy nagyon kevesebb használtak ezen részét is. Tulajdonképpen nem is tudom, miért vették meg ezt az autót, ennyire keveset használták, de hát nem mindenki megy 100 km-eket naponta kocsival, bekötöm magam. Így, ne? És akkor nézzük meg, hogy menjünk visszafelé vele. Nagyon jó kis motor ez, különben az alacsony fordulatszámról lévő elindulást is tökéletesen bírja. Tehát rájöttünk a gázra, akkor egy szemvillantás alatt már is elítottunk ehhez a 60-70-es sebességhez. Nagyon könnyedén viszi a kasznét, nyomatékos, nagyon megbízható kis 8 szelepes motor. Könnyen tudunk váltani, és ugye szervókormányos is, tehát én így szépen tudom tekergetni félkézzel ezt a kormányt. Nincs futóműhiba, konkrétan szerintem aki eljön, az túl sok hibát nem fog találni, és csak ámulni-bámulni fog, hogy a fenébe sikerült ezt így megőrizni, ezt az állagot még mindig. El lehetne tenni különben szerintem egy jó pár évre, akár, és akár befektetésképpen is lehetne kezelni ezt az autót, hiszen nagyon ritka állapot ez már. Nem csak ebből, hanem bármilyen 20 éves autó, az már nagyon ritka, amelyek ennyire rendben van még. Szépen lassan eljutottunk ide a telephelyünkig, és ide be is fogok jönni, valahova be fogok állni. Könnyedén begurultunk, minden rendben van, és akkor nyomjunk még egy hátamenetet, hogy hol is van ez az Opeléknél ez a hátemeneti fokozat. Azt mondta, hogy föl kell húzni ezt a kis karikát, így, és előre kell tolnunk. Így tudunk vele hátrafelé karikázni, könnyedén, finoman, egyszerűen. Bátran jön el, akit érdekelhet egy ilyen autó, feltétlenül érdemes akár csak meg is nézni, hogy kicsit visszaszaladjunk az időbe, és megnézzük ezt az Opel F-Astrát, ami 2001-ből jött ide hozzánk, és nagyon remélem, hogy hamar megtalálja gazdáját. Köszönöm szépen, hogy velünk voltatok, nyomjatok egy ilyen jelet a videó végére, iratkozzatok fel a csatornánkra, nézegessétek a videóinkat, a viszontlátásra!